Kedden délután átadták Jászfényszalón azt a hulladékudvart, mely a 60 és térsége települési hulladékgazdálkodási rendszer fejlesztése elnevezésű uniós projektben épült. A hulladékudvarban szelektíven gyűjtik majd a települési szilárd, illetve veszélyes hulladékokat. A lakos a szelektíven behozott hulladékát, legyen ez műanyag, egyéb olyan hulladék, amit jelen pillanatban is már elszállítanak házhoz menő szelektív hulladékgyűjtéssel, vagy ezen kívül ugye egyéb hulladékok, mint például lomok, autógumi, elektronika, veszélyes hulladékok, ugye ez a alapesetben a lévő hulladékudvarnak a funkcióit betölti, tehát ugyanúgy le tudja adni. Fontos, hogy csak a kiválogatott hulladékot veszik át, és azt is mennyiségi korláttal. Az udvar másik funkciója az újrahasználati központ. Ide a már nem használt feleslegessé vált bútorokat, háztartási kellékeket és eszközöket lehet bevinni, melyeket mások még használni tudnak, és ingyenesen elvihetnek. Ezek a képek bejárták az internetet a hétvégén. A polisz.hu pénteken közzétett képeit a JTTV weboldaláról és Facebook oldaláról is sokan osztották meg annak érdekében, hogy a rablás kísérlet elkövetője előkerüljön, eddig sikertelenül. Június 10-én 10 óra körül egy ismeretlen férfi ment be Jászapátin egy postahivatal épületébe. Itt egy fegyvernek vagy fegyvernek látszó tárgyal a pénztárban dolgozót megfenyegette, készpénzt kért tőle. Az alkalmazott nem tette eleget a követelésnek, így a férfi üres kézzel elmenekült a helyszínről. A gyanúsítottról több kamerafelvétel is készült, amelyeket a rendőrség honlapján a www.police.hu-n közzétett, és ennek a férfinek az azonosításában kéri a lakosság segítségét. A képeken látható, hogy egy sötét ruhát viselő, arcát egy napszemüveggel eltakaró és sapkában lévő férfit keres a rendőrség. A Jászfényszalon megyei rendőrfőkapitányság vezetője egyébként az ügyben 500 000 forintos nyomravezetői díjat is kitűzött. Tehát a Jászfényszalon megyei rendőrfőkapitányság kéri, hogy aki a bűncselekményen, illetve az elkövető személyével érdemleges információval rendelkezik, az jelentkezzen a rendőrségen, vagy telefonon a 107-112-es központi telefonszámok valamelyikén. Húsz év után ismét jelszárokszállás ad otthont a jászok évente megrendezett világtalálkozójának. Alig egy hónap múlva, június 8 és 10-e között a háromnapos programsorozatban szerepel ünnepi szentmise, a jászkapitány beiktatása, a jásztelepülések díszes felvonulása, művészeti csoportok és kézművesek bemutatkozása és az elszármazottak közötti tapasztalat, csere, kiállítások, koncertek. Pontos, hogy a részletes program már elérhető és letölthető jászárokszállás honlapján. Az ide látogatók betekintést nyerhetnek a jászok múltjába, jelenébe és a település életébe. Tisztelje meg jelenlétével a jászok életében oly fontos és rangos eseményt.